Jó, elkezdjük, jó, mert nem megcsúsznánk nagyon, és nem akarok annyira elcsúszni, úgymond, még egy picit, hogy ne csúszrak nagyon. Olyan téma, amiről holnap utánig tudnék beszélni, de hát megpróbálok nem olyan altató hatású lenni, mint néha vagyok. No, tehát PCS, magyar szakmai gyakorlat és a szoftver általános bemutatása. Na most, ahhoz, hogy ezt nekiálljunk, egy kicsit távolabbról szeretnék indulni, és kicsit általánosabb megközelítést használni. Miért is vagyunk itt? Miért vagyunk itt a mai nap? Van a magyar szakmában egy általános hasfájás, hogy pontfelhőből hogyan lesz olyan végtermék, ami a tervezők számára megszokott. Egy PDF-et akarok, DVG-t. Jó, értjük, de hogyha azt mondjuk egy tervezőnek, hogy pontfelhő, akkor az esetek többségében kiveri őket a frász, hozom az Archicadet, és akkor majd az biztos tök jó lesz, és az Archicad egy királyeszköz, de hogy nincs rendesen áthidalva, hogy a pontfelhőből a földmérők számára hogyan lesz olyan termék, amit ők tovább tudnak hasznosítani, és ez hogyan lesz hatékony. Azzal a céllal hirdettük meg a mai eseményt, hogy ebben megpróbáljunk segíteni. Én a PCS-ről fogok most beszélni, de annak nem látom alapvetően értelmét, hogy megmutassam, hogy melyik gombra kattintva húzunk új vonalat, vagy hogy melyik gombbal töröm meg a vonalat, stb. Mert az nem gondolom, hogy ide tartozik első körben, az egy betanítás. Betanításra úgyis napokat kell rászánni, ezt mindig elmondom. Az AutoCAD-et és az ITR-t is egyszer meg kell tanulni, a PCS-t is egyszer meg kell tanulni, ezt nem lehet alapvetően megúszni, de nekem az a saját tapasztalatom, hogy rengeteget tud segíteni hétköznapi mérnöki munkákban, tehát tervezési térképnél, zárójelben ingatlan nyilvántartásban, de ezt most tegyük zárójelbe, metszetrajzolásnál, alaprajzrajzolásnál, felületépítésnél, legyen szó SLAM-ről, TLS-ről, drone-ról, ortofotóról, műholdképről, nagyon sok olyan dologról, ami a hétköznapi munkánkban előfordul, és erről szeretnénk akkor bemutatót tartani. Na, a PCS-ről egy kicsit beszélgessünk általánosságban. A Miklós már említette, hogy 2011-ben indult el ez a fejlesztés, de arra nagyon nagy összegben merek fogadni, hogy a legtöbben, akik itt ülnek, persze azokon kívül, akik érintettek amúgy, nagyon sokáig nem is hallottak a PCS-ről. Többségében lehet, hogy van olyan, aki úgy van itt, hogy most hall róla először, vagy legalábbis egy éven belül hallott róla először, és ennek az az oka, hogy alapvetően nagyon sokáig így fejlesztések zajlottak, elkezdődött a PCS használat a termelésben nagyon sok nagy magyar vállalatnál, de hogy így nem értünk még oda. És most azért vagyunk itt, és azért beszélek én is nektek, azért készült el a PCS Wiki, aktív a blogunk, aktív a YouTube-unk, aktív a LinkedInünk, mert most egy olyan fázisban vagyunk, ahol eljött annak az ideje, hogy segítsük a szakmát abban, hogy azokat a hasfájásokat, amik így nagyon sok esetben vannak a pontfelhőkkel kapcsolatban, különösen most a SLAM forradalom környékén, segítsünk a földmérőknek elsősorban, hiszen földmérőktől földmérőknek ezt a szlogent használjuk nagyon gyakran, mivel a fejlesztők közt is sokan vannak földmérők, én is földmérő vagyok, így érezzük azt, hogy ez miért hasznos, és azt is érezzük, hogy ezt hogyan tudjuk a lehető legjobban kihozni. Ugye itt szünetben is többen megkérdeztétek, hogy mióta van PCS, ugye Miklós ugye ezt említette, azt is kérdezitek többször, hogy hát van-e külföldön PCS, igen van, 2017 óta van külföldön PCS, azóta van egy egész szolid külföldi felhasználói bázis, vannak Európában, van Ázsiában, és aktívan használják is, tehát máshol is ez érdemben használatban van. Ugye 6 fejlesztőnk dolgozott rajta a kisebb-nagyobb átfedésekkel, most is ugye Zsolt, aki nagyon sokat tesz ebbe bele, ugye ő is aktívan részt vesz ennek a fejlesztésében, és az ITR-hez képest ugye
most az ITR-hez képest egy más fejlesztési dinamikával működünk. Míg az ITR-ből pár évente van egy friss verzió, addig a PCS frissítési sűrűsége hetekben mérhető, tehát új PCS minden második héten jön ki. Most mondtam valamit, vannak hetek, ahol minden héten jön ki, és van olyan hónap, hogy nem jön ki egy se, de alapvetően a PCS hibákra és egyéb dolgokra való reagálása, a felhasználói igényekre való reakció ideje kifejezetten gyors. Tehát, hogyha vannak olyan partnerek, akikkel évek óta dolgozunk együtt, és nekik kellett egy eszköz, akkor azt nagyon gyorsan bele lehet fűzni a programba, mert más dinamikával működünk, mint az ITR. És hát 2024 elején kezdtünk el aktívabban így a forgalmazás tettek mezőjére lépni, onnantól datáljuk azt, hogy akkor van a social media, én is aktívabban kommunikálok, és azért is vagyunk itt, hogy beszéljünk ennek az egész környezetéről, miért jó, hogyan lehet használni, stb. És 24-ben volt még egy nagyon fontos dolog, azoknak, akik már régebb óta ismerték a PCS-t, azoknak nagy öröm az, hogy sikerült elindítani a PCS Wikit, készült a programhoz egy teljes körű dokumentáció angol nyelven, illetve most már van valamennyi magyar tartalom, ez online pcswiki.digikar.hu címen elérhető, tehát a program teljes tudásbázissal elérhető online, funkciók teljes leírásával, illetve vannak mintavideók a YouTube-on, hogy azoknak, akik még csak most ismerkednek a szoftverrel, vagy a pontfelhőzéssel, tudjunk egyfajta keretet adni, hogy megértsétek, hogy a ti munkátokhoz végül is ez hogyan járul hozzá. Hiszen a nap végén az én értelmezésemben az a célunk, hogy a piacnak és a magyar szakmának hasznot hajtsunk. Természetesen azon kívül, hogy szoftvert adunk el, de hogy attól függetlenül még szeretnénk azt, hogy minden is jobb legyen, amennyire ezt a lehetőségek engedik, illetve mivel én is nagyon sok mindent láttam, és a kollégák, akikkel együtt dolgozom, akik jóval több évet töltöttek a szakmában, szintén nagyon sokat láttak, ezért úgy gondoljuk, hogy ha van egy ügyfélnek egyfajta problémája, egy adott feladattal, nem tudom, patak kiértékelést tudok példának hozni, ha van egy specifikus feladat, Miklós is mondta, voltak ilyen nagyobb comeback-kal, meg egyéb nagy országos kampányok, akkor tudunk úgy eszközöket készíteni, hogy az hatékonnyá tegye a munkát, hogyha a projekt egyébként ennek megfelelő, és igyekszünk egyébként minden kérdésre mindig válaszolni, tehát akárkinek most, jövőben, egy év múlva, 2 év múlva kérdéssel van, nyugodtan jöhettek hozzám, nagyon szívesen válaszolok e-mailben, telefonon. Tényleg szeretnénk azt, hogy előrébb jusson mindenki, legyen akár ez egy egyéni vállalkozó, legyen akár ez kis-közepes cég, mert szerintünk ez egy fontos üzenet. A PCS-en nagyon gyakran hivatkozok úgy, hogy ez egy híd. Itt visszacsatolok egy picit a példára, pontfelhőből CAD rajz, és a kettő közt van egy nagy szakadék. És ezt a szakadékot a PCS nagyon hatékonyan át tudja hidalni, de van ennek még egy olyan vonatkozása, hogy a PCS tulajdonképpen egy térinformatikai szoftver. Ez nem egy CAD szoftver, sokkal közelebb áll az ITR-hez, vagy a Quantum GIS-hez, vagy az ArcMap-hez, mint egy AutoCAD-hez. És ennek megvan az az előnye, hogy bár nekünk kész folyamataink és sablonaink vannak, amikkel AutoCAD-be lehet kiértékelni, ugyanakkor térinformatikai feladatok megoldására is nagyon hatékonyan lehet ezt használni. Földmérők szempontjából, főleg most lehetne egyéni vállalkozó vagy kisvállalkozók szemszögéből, ezt azért tartom egyébként nagyon előnyösnek, mert a földmérők nagyon sokszor idegenkednek a térinformatikától, vagy nem biztos, hogy azon a szinten belelátnak, megértik azt, hogy a térinformatika hogy működik. Tehát biztos, hogy van olyan kolléga, akinek azt mondom, hogy shapefile, és kiszalad a világból. És ezzel így igazából rendben is vagyunk, de az idő halad, a technológia halad, nyakunkon majd egyszer valamikor szépen a jövőben jön az EING, ami szintén egy térinformatikai rendszer lesz, de hozhatnám az e-közműt, ami szintén térinformatikai rendszer. Nagyon sok olyan helyzet van, ahol a földmérőknek konkrét piacot jelenthet az, hogyha képesek megérteni a térinformatikát egy kicsit mélyebben,
és ez azért jó a PC-s szemszögéből, mert nem kell új szoftvert megvenni. Tehát vegyük példának, ha valaki csak tervezési térképet rajzol, akkor vesz egy AutoCAD-et, vagy ennek valamilyen alternatíváját, de hogyha térinformatikába bele akarna állni, akkor vagy használ ingyenesen Quantum GIS-t, vagy vennie kell egy ArcMap-et jó sok pénzért, vagy egyéb GIS szoftvert, ami a piacon elérhető, ameddig a PCS ezeket mind egyben képes áthidalni. És ez szerintem egy nagyon erős képessége a PCS-nek. Tehát ahogy írom is, a kiértékelés térinformatikai alapú, tehát amikor kiértékelünk a PCS-ben, shapefile-okban dolgozunk, és attribútumokat rögzítünk. Most lehet, hogy elsőre annak, aki ezt először hallja, ez kicsit ijesztő, hogy eddig csak kiválasztottam a réteget, és akkor meghúztam, és akkor az úgy jó, mi attribútumok, ezzel most nem akarok foglalkozni, meg lehet nyugodni, nem erről van szó, nem úgy alakítottuk ki a folyamatokat, és a sablonok, amiket mi előkészítünk, és a felhasználóknak amúgy biztosítják nagyjából ugyanezt a felhasználói élményt. Ugye a Kamarának volt 2 éve, nem szeretnék azt hiszem 2 éve, egy tervezési térkép sablon ajánlása, egy ilyen munkadokumentáció, amiben réteg kiosztás volt, és a PCS Wikin elérhető ennek megfelelő, tehát a kamarai tervezési térkép sablonnak megfelelő PCS-es rétegkiosztás, így ott egyből már lehet ugyanazzal dolgozni. Természetesen, amikor az ember elkezd PCS-t használni, az elején vannak sablonok, amiket ki kell alakítani, mindenkinek biztos van saját rétegkiosztása, amit használ, azt az elején egyszer be kell állítani, ebben természetesen segíteni tudunk, hogy ez hogyan működik jól, és onnantól kezdve hasonlatos egy ITR kiértékeléshez a dolog, de van ennek azért egy-két ilyen érzékelés szempontjából egy kicsit azért más, mint egy ITR kiértékelés. Írtam, hogy bármilyen szenzorból származó adat feldolgozható, és ez meg is van csillagozva. Ezt majd a következő dián egy kicsit bővebben kifejtem, de alapvetően a PCS arra van kitalálva, hogy minden pontfelhőt, ami lass formátumban, vagy egyéb standard formátumokban, mint E57 text, PTS jön ki, azokból a pontfelhőkből származó adatot fel lehet vele dolgozni. Ha valamelyikötöknek van egy elektromos autója, egy újabb Volkswagenje, és valahogy meghekkeli, hogy kijöjjön belőle a LiDAR adat, és abból lass lesz, azt is megenné. Teljesen. Ameddig a pontfelhő formátumok standardok, addig ez bármit meg fog enni. Így ez azért jó, mert igazából teljesen mindegy, hogy milyen szenzort vesz valaki, ez jó lesz. És a teljesítményt nem fogja drasztikusan befolyásolni az, hogy most az adat milyen nagy a hétköznapi életben véve. Nem hiszem, hogy tudtak olyan adatot gyártani, mivel így megölitek. Tehát a PCS technikailag nagyon-nagyon sok adatot képes megenni, és dinamikusan kezelni. Azt hiszem, a személyes rekordom 1,2 terapont felhő egy projektben, tehát hogy nagyon bármilyen felhőből ez így menni fog. Ugye itt külön kiemelem azt, hogy kombinálhatjuk a mérést. Tehát egy terepes földmérőnek például nagyon gyakran előfordul az, hogy van egy illesztőpont mérése, van egy részletmérése, és bizonyos részeket nem tud utána megmérni a mérállomással vagy a GPS-szel, mert nem tudja, mert fa alatt van, tető alatt van, stb. És akkor bemegy a SLAM-mel. Vagy drónos repülés, vagy lerepül valaki egy területet, de a tető alatt, mert vannak tető alatt nem fog tudni drónnal repülni, ezért SLAM-mel mondjuk kiegészíti. De van ortofotója. Ezek az adatok mind egy projekten belül kezelhetők, és mindegyiket felhasználhatjuk arra, hogy kiértékeljünk, úgymond. Tehát nincs limitáció. GPS-es mérési jegyzőkönyv, koordinátajegyzék, ortofotó, és egyes esetekben a szkennerből kieső képek, legyen az mobil vagy földi szkenner, ugyanúgy használható. És még a végére egy másik híd hasonlatot szeretnék használni. Ezt az előző előadás végén is mondtam, nem szabad azt feltételezni, és ezt különösen a kisvállalkozóknak mondom, nem szabad azt feltételezni, hogy csak a magyar piac van, nem csak a magyar piac van, külföldi piac is van, és gond nélkül beúszhatunk munkákat külföldről, és inkább ide soroljon az euró, mint mondjuk Indiába.
ha engem kérdeztek, ez egyébként egy nagyon gyakori gyakorlat, úgymond, hogy Indiában rajzoltatnak, és én úgy gondolom, hogy a magyar piacon vannak olyan kis vállalkozók, akiknek egyébként ez jó lenne, és a PCS egy rentábilis áron tud segíteni abban, hogy ezt áthidaljuk. Menjünk tovább, nézzünk meg egy pontfelhő folyamatot. Itt összeszedtem így magasabb szinten azt, hogy mi történik egy általános felméréskor, vagy hogy adatgyártáskor. És ugye itt külön szedtem lézeresre és drónos folyamatra, tehát történik ugye egy mérés, egy szkennelés, repülés, van egy előfeldolgozás, és ezután előáll a pontfelhő. A pontfelhő előállítása egy fontos mérföldkő az egész folyamatban. Egyébként általában ezt a szakaszt tekintjük így az előfeldolgozásnak így az elején, és akkor a pontfelhő létrejötte után, itt pedig inkább utófeldolgozásként szoktam erre hivatkozni. És megvan a pontfelhő, abból nagyon sokfajta kiértékelés végezhető el, tehát vannak térinformatikai jellegű kiértékelések, ahol adatbázis készül, mint például temetőkataszter vagy utcabútorkataszter, vannak a klasszikus vektoros kiértékelések, tervezési térkép, alaprajz, stb. Vannak osztályozások, ezt a Miklós ugye bemutatta az előző előadásban, hogy légiszkennelni nagyon gyakran használnak osztályozást, az is egy drónos felmérésből is egyébként nagyon gyakran előfordul, hogy ilyet csinálni kell, vagy felületet kell építeni valamilyen egyéb módon. És ugye itt felsoroltam, hogy különböző szoftverek érhetőek el minden egyes részen. Most a drónos meg a lézeres szoftvereket külön nem soroltam fel, de hát ugye minden lézer vagy minden dróngyártó a saját eszközéhez ajánl egy szoftvert. Akkor ott van egy darab szoftver. Akkor az előfeldolgozás során szeretnénk még valamit osztályozni, akkor nem biztos, hogy az a szoftver tudni fogja, akkor kell egy másik szoftver. Tehát általános esetben egy szoftverrel el lehet jutni a pontfelhőig, és utána kelleni fog egy másik szoftver, ami a további kiértékelést teszi lehetővé, viszont ezekre általában különböző jellegű szoftverek kellnek. Egy térinformatikai kiértékeléshez kell mondjuk egy QuantumGIS, vagy egy MicroStation, vagy egy AutoCAD Map 3D, mert hogy a Map 3D az, ami kezel shapefile-okat. De hogyha valaki csak vektoros kiértékelést csinál, lehet, hogy sima AutoCAD-je van, és ugye egy AutoCAD előfizetés egy évre azért az nem olyan olcsó, főleg, hogyha többet kell venni, mert évközben bejön egy más projekt. Vagy az osztályozás, akkor lehet, hogy kell hozzá venni egy Topodotot, vagy egy Trimble Business Center-t, vagy egy RealWorks-ot. Nagyon sok szoftver van, és ezek a szoftverek önmagukban egyébként jók, de többre van szükség. Most én a saját példámon tudok kiindulni, amikor voltak évek, ahol teljesen egyéni vállalkozásként működtem, és akkor ezen elindulni, hogy most hány szoftvert veszel, és hogy mi az, amit így megtanulsz és megértesz, az nagyon nem mindegy az elején. Tehát 2014 környékén még olyan volt a helyzet számunkra, akik így alkalmazottak voltunk, hogy így többen kellett összeállnunk, hogy egyáltalán egy GPS-t meg tudjunk venni, mert olyan volt a helyzet. És hogyha az mellé még szoftverek is kellenek, főleg ennyi, az már egy kifejezetten nehéz helyzet volt. És persze az ügyfél még tovább cifrázhatja ezt az egészet. Mi azt gondoljuk, hogy a PCS segítségével ez a folyamat kicsit átalakítható. Tehát önmagában a mérés, meg a feldolgozás, az marad ugyanaz, azt nem tudjuk megcsalni, a PCS nem egy előfeldolgozó szoftver. Nagyon kevés olyan szoftver van egyébként, ami dobozos, és nem gyártói, de mégis el tud látni gyártói feladatokat. A TerraSolid mondjuk pont ilyen, de az is csak egy bizonyos szintig. Tehát a PCS a pontfelhő résznél száll be a buliba. Az RCS azért piros, mert az RCS az egyik olyan formátum, amit egyébként nem kezel. És már a pontfelhő létrehozásánál vannak olyan külső segédprogramjaink, amik tudnak segíteni, ebben nagyon remek példa a VGS EOV konverter. Ez visszatérő probléma, hogy létrejönnek a pontfelhők, de ugye az EOV egy ilyen kedves aranyos vetület, a javítórát meg a minden, és ezt így nagyon sok gyártó nem tudja úgy leképezni az EOV-t, hogy utána ez így patentpontos legyen, de nekünk van erre
DigiKart oldaláról van olyan megoldás, ami VGS-ből le tudja konvertálni az EOV-t, és az pontos is lesz, tehát hogy figyelembe veszi a javítórácsot és a vitelt, tehát hogy az átszámítás annak megfelelő. De például E57 konverterezés a tavalyi év során készült el. Említettem, hogy az E57-et én annyira nem szeretem. Ennek az az oka, hogy az E57 egy attribútumos struktúra, tehát attribútumokban tárol eltolási paramétereket és képes a képeket tárolni, szemben a lassokkal, amik önmagában a pontokat tárolják. Nem minden szoftver eszi az E57-et úgy, ahogy, de a PCS ezt meg tudja most már oldani konvertálva. És hát minden olyan feladat, amit az előzőleg kivetítettem, visszaugrok egy pillanatra, tehát a felületépítés, osztályozás, vektoros kiértékelés és térinformatikai kiértékelés helyettesíthető PCS-sel, tehát nem kell külön venni nekünk egy CADMap 3D-t vagy ArcMap-et, nem kell külön venni sima AutoCAD-et vagy Civilt, nem kell venni Lush Tools-t. Nagyon sok minden szempontból helyettesíteni tud a PCS dolgokat. Egyetlen egy dolog van, amit itt sárgán így kiemeltem, és ezen azért sárga, mert ezen aktuálisan dolgozunk, az a rajzok végső kartografálása. Ezt jellemzően az emberek AutoCAD-ben csinálják. Tehát amikor megvan a kiértékelés, ugye, amikor én kiértékelésről beszélek, általános esetben 3D-s kiértékelést értek ez alatt, akkor a 3D-s kiértékelés ugye kell tervpecsét, esetleg felirat. Sajnos nagyon gyakran előfordul még az is, hogy egy 3D-s kiértékelést 2D-ben adunk le kótált pontokkal. Van ez így, ezt szerintem mindenki tudja, hogy ez egy előforduló helyzet, és a PCS-nek például a mostani fejlesztési irányában a tervpecsét elhelyezés és a végleges kartografálás az egy aktuális fejlesztési stáció, de reményeink szerint az is működni fog. Tehát a földmérésben és vagy térinformatikában előforduló kiértékelések vagy műveletek, amiket a pontfelhőkkel lehet végezni, azokat le tudjuk fedni a PCS-sel. Tehát ezért gondoljuk azt, hogy a PCS egy jó társ lehet. Nem tudom, ehhez most itt megkérdezem, van-e kérdés? Nincs. Jó. De hogyan álljunk neki egyáltalán? Tehát ezt azért kell külön kiemelni, mert a PCS egy olyan szoftver, amit, ahogy említettem, egyszer meg kell tanulni. És ezt nem jó úgy elkezdeni, hogy valaki leül és elkezdi nyomkodni. Garantálom, 10 percen belül ki fog fagyni. Persze minden új felhasználó talál egy olyan hibát, amit én az elmúlt 10 évben nem láttam, de ezen felül akkor is jobb az, hogyha elmagyarázzuk. Elmagyarázzuk az elején, hogyan működik az optimalizálás, hogyan töltöd be, stb. Tehát, hogy vannak ugye a YouTube-on videótutoriáljaink most már, és a PCS Wikin is vannak kész leírások, de a telepítésnél és az első használatnál egyébként javasolni szoktuk, hogy azért beszéljünk, mert akkor nagyon sok időt és energiát tudunk megspórolni azoknak, akik elkezdenek PCS-t használni. És ez azért fontos, így külön kiemelve, mert ugye vannak köztetek olyanok, akik ugye gondolkodnak azon, hogy hát mi legyen a jó megoldás, vegyek egy szkennert, de ahhoz kell szoftver, stb. Ezeknek az embereknek azt tudom mondani, hogy a PCS-re van lehetőség triál kulcsra, tehát aki ki szeretné próbálni a programot, annak tudunk erre lehetőséget biztosítani. Azoknál, akiknél van ITR, 6-os ITR, 5-ösnél volt már kulcs? 6-os. 6-os ITR-től fölfele már tudunk úgy kulcsot frissíteni távolról, hogy ki tudjátok próbálni a PCS-t, vagy tudunk küldeni, hogyha nincs ilyen ITR-etek, de alapvetően ki lehet próbálni. És ha valaki ki szeretné próbálni, akkor ezt meg lehet tenni, és akkor is természetesen nagyon szívesen segítünk. Tehát nem kell vakon beleugrani, segítünk, tehát nem arra megy ki a játék, hogy eladjuk, és akkor mindenki oldja meg magának, nem. Nagyon szívesen segítünk, de a telepítésnél az elején mindenképp érdemes beszélnünk. Adatelőállítás, beszerzés. Ugye mi nagyon sokat beszéltünk ma arról is, ugye a szomszédteremben, és ugye az előállításon van a hangsúly, hogyan állítunk elő pontfelhőt. De azt is ki kell emelni, ugyanakkor, és én ezt szeretem is kiemelni, hogy nem feltétlenül
kell szkenner ahhoz, hogy ezzel dolgozni lehessen. Ismerek több olyan magyar kisvállalkozót, aki PCS-sel úgy vállalkozik, hogy bérben rajzol. Tehát nem biztos, hogy mindenki előállítja magának az adatot. Lehet, hogy van köztetek olyan, aki dolgozik mondjuk egy másik partner céggel, és azt mondja neki, hogy figyeljetek már ide, ne rajzot adjatok, hanem adjátok oda a pontfelhőt, mert most már mi is tudjuk kezelni például. Tehát nem biztos, hogy előállításra kell gondolnunk. Elsősorban lehet, hogy egyszerűen meg tudjuk venni, vagy be tudjuk szerezni egyébként, illetve vektorokat is. A PCS alapvetően DXF, DVG fájlokat is meg tud jeleníteni, ugye Shape az alapegység, vagy File Geodatabase az a kettő olyan formátum, amiben rajzolni lehet. Kitekintek a Zsoltra, IBM, nem, az IBM most nem, és ezek a rasterből természetesen GeoTIFF-et vagy LCV-t, illetve a megfelelő formában a szkennerből kieső képeket. Nem minden szkenner tudja ezt, erről érdemes minket megkérdezni, de mobil szkennereknél kifejezetten sok helyen van. És aztán van egy pont, az optimalizálás, ezt külön piros felkiáltójel, általában itt szokott lenni az elbukás, hogy aki nem használt előtte PCS-t, annak ezt fontos megegyezni, hogy a PCS annak érdekében, hogy dinamikus élményt tudjon nyújtani, és szerintem ezt a Zsolt majd demonstrálni fogja, ha jól sejtem, igen. Tehát a dinamikus PCS élmény érdekében a PCS optimalizálja egy ilyen Octree modellel, átrendezi a pontfelhőket azért, hogy sokkal gyorsabban tudjon megjeleníteni. A PCS-nek egyébként ez az egyik legnagyobb erőssége. Tehát mindenki vagy sokan vannak köztetek, akik ismerik az élményt, az AutoCAD-ben a golyóval forgatni a pontfelhőt, és annak van egy ilyen, nem is tudom, hogy fogjam meg, egy nem olyan kellemes élménye, hogy ezzel a golyóval ott forgatod a felhőt, és a PCS-ben ez nagyon fluid, nagyon kellemes élmény pontfelhőben mozogni, azoknak meg főleg, akik szeretik egyébként az ilyen 3D-s tereket, és jól tudnak benne mozogni, és ahhoz, hogy ez jól működjön, kell az optimalizálás. Erre ezt vagy a program alapvetően megcsinálja, egy felhőn, vagy külső optimalizálóval meg lehet csinálni. Ezt minden lass fájl betöltésénél egyszer végig kell csinálni, ez egy ilyen előkészítő lépés, de ha valaki nem jól állítja be, vagy nem állítja be egyáltalán, aminek van esélye azért, akkor optikailag a PCS megfagy. És ez nem programhiba, egyszerűen csak a program számol, de aki nem készült fel rá, csak kér egy triált, és nem figyel arra, hogy itt most van egy lépés, és a felőket optimalizálni kell, annak az lesz az élménye, hogy hát ez első használatnak kifagyott, ezzel nem lehet mit csinálni, és nem ez a helyzet, csak fel kell készülni rá, hogy ilyenek vannak. A normál folyamatban, amikor valaki elkezd PCS-t használni, létre kell hozni a sablonokat. Ugye, mint említettem, a PCS Wikin elérhető a kamarai tervezési térkép sablon rétegkiosztása, így akinek az megfelel, az csak elég letölteni. De biztos vannak olyanok, akik saját rétegkiosztást használnak, azokat egyszer az elején be kell állítani. Hogyha az egyszer az elején be van állítva, akkor utána azt már csak le kell másolni egy üreset és kész. Olyan, mint egy DVT fájl az AutoCAD-ben. Csak itt több darab, fizikailag több darab fájlról van szó, de alapvetően ugyanez történik, és ez igaz AutoCAD-es kiértékelésre is, és igaz térinformatikai kiértékelésre is. A térinformatikai kiértékelésnél azért jó a PCS, és ez a földmérőknél nagyon gyakran személyes tapasztalatból előkerülő téma, hogy a megrendelő kér valamit a földmérőtől, és azt nagyon gyakran CSV-ben kéri. Fakatasztereknél ez elő szokott fordulni, mert hogy a földmérők nagyon sokszor nem értik ezt a térinformatikai vonatkozást. Viszont a PCS-sel, hogyha vannak olyan partnerek, akkor azt lehet nekik mondani, hogy figyelj, én értem, hogy neked az adatbázisba kell, adj egy sépet a megfelelő struktúrával. Mert akkor a PCS-be azt egyből be lehet húzni, és az ügyfél tök boldog lesz. Meg lehet spórolni neki ugyanazzal a szoftverrel egy konverziót CSV-ből shape-be, amit amúgy is megcsinálunk. Tehát sokkal egyszerűbb, illetve osztályozásnál is most már új funkcióként lehet ilyen előre beállított preseteket használni, ami az osztályozást felgyorsítja. Igen. Aztán a következő a munkatér beállítása, amit én fontosnak tartok. Tehát a PCS hatékonysága a testre szabhatóságában is rejlik. Azon felül, hogy a felhőket dinamikusan kezeli,
jól legózható. Tehát én általában azt szoktam javasolni, hogy 2 monitort használjunk, és akkor az egyik monitorra az egyik nézet, másik monitorra a másik nézet, az eszköztárakat oda húzkodod, ahol neked szeretnéd, és az összes funkció gyors billentyűre tehető úgy, ahogy nektek jó. A PC-sben alapvetően most az a gyors billentyű kiosztás van használva például, amit én szeretek, mert nagyon-nagyon sokat rajzoltam benne, ezért nekem például úgy van beállítva. Nem tudom, van olyan, aki AutoCAD-et használ inkább gyors billentyűkkel, mint funkciók? Van. Jó. Tehát nekem úgy van beállítva, jobbkéz egér, balkéz billentyűzet, és az összes gyors billentyűbe van rakva a bal kezem alá. És így nekem nagyon gyors a munka, de mindenkinek más. Tehát az elején egyszer ezt beállítod, és ezek ilyen életminőségi javító dolgok, amikről az elején érdemes beszélni, és aztán egyszerűen csak végre kell hajtani a kiértékelést. De mint mondtam, nem fogok most belemenni abba, hogy új vonal, törd meg, vágd be, stb. De hogy alapvetően ez egy kezdő folyamat, amikor valaki először dug PC-es kulcsot a gépébe, és akkor el szeretne kezdeni dolgozni. Tehát azok, akik ki akarják próbálni, azoknak jellemzően ez hasznos lehet. És akkor kicsit belemegyek a megjelenítésbe. Tehát a PCS pontfelhőket nagyon sokféleképp tud megjeleníteni. A leggyakoribb, amit használunk, az az intenzitás szerinti, és ugye a színskálák tetszőlegesen változtathatóak, ebben szoktunk egyébként a leggyakrabban rajzolni, én is ebben rajzolok a leggyakrabban. Bár az utóbbi pár évben rászoktam arra, hogy slam szkennerekből inkább RGB-ben rajzolok. Valamiért a slamből sokkal jobban adja az RGB, és a TLS-ből és az MLS-ből sokkal jobb az intenzitás. Nem tudom megmagyarázni, miért, egyszerűen szerintem ez a leghatékonyabb. Aztán van ugye magasság szerinti színezés, amit össze lehet keverni az intenzitással. Természetesen a magassági sávok testre szabhatóak, van lehetőségünk egy metszetet kivenni. Tehát ha valaki például slammel lemér egy épületet, körbeméri ezt az egészet, akkor azt mondhatjuk, hogy na, kiveszünk egy sávot, és egyszerűen csak körbe rajzoljuk az egészet. Tehát, hogy nem tetszőleges lehet a megjelenítés, természetesen függőleges, vízszintes vágást tudunk csinálni a PC-sben, úgy, ahogy az nekünk egyébként kell. Természetesen, ahogy említettem is, az RGB, a valós szint is ugyanúgy tudjuk használni. Illetve vannak egyéb spéci megoldások, mint a Elevation Increment, ahol magasság szerinti sávokban lehet színezni, ez is keverhető persze az intenzitással. Hogyha valaki valamiért úgy gondolja, hogy szintvonalat nem automatán szeretne generálni, hanem rajzolni, vagy például olyan helyen vagyunk, ahol rézsük vannak, rézsüket nagyon jól ki lehet venni gyenge pontfelhővel ebben a színezésben, mert vannak helyzetek, ahol füves árkok vannak a külterületen, és hogy sokat tud segíteni, hogyha van egy ilyen színezés, és természetesen az osztályozás szerinti színezés, ez nem egy olyan szép kép, mint a Miklósé, ahol nagyon szép légi felvételből láttuk, de itt is látszik, hogy van növényzet, van talaj, meg vannak egyéb pontok. Kiértékelés, ez kapcsolódó. Van egy-két kiértékelés funkció, amiről érdemes beszélnünk. Tehát azt mondtam, hogy térinformatikai megközelítés, ITR-hez hasonlóan. Ezt az elején meg kell szokni, de alapvetően aki megszokta az AutoCAD-et, azért ez nem szokott gondot okozni, egyszer beállítjuk és utána elfelejtjük. Tehát nem kötelező ezzel foglalkozni. Ugye a shape-nek megvan az a tulajdonsága, hogy a shape file egyszerre csak egyfajta geometriát képes tárolni, tehát vagy pontot, vagy vonalat, vagy poligont. És akkor az csak az. Tehát pont shape-ben nem lehet vonal, és vonal shape-ben nem lehet csak pont. És ezzel a háromfajta elemmel fedünk le CAD elemeket, tehát például egy pont shape-ben tudunk tárolni feliratot vagy blokkot. Ezt majd meg fogom mutatni egy következő dián, tehát a CAD elemeknek megfelelő dolgokat le tudjuk tárolni. Természetesen szerkesztési műveletből nagyon sok van. Itt van némi átfedés, tehát az ITR PCS közt, nem az ITR eszközök vannak a PCS-ben, hanem szellemileg öröklődnek a dolgok, tehát vonal csak 2 pont közt létezik, beszúrni is lehet. Nem tudom, Zsolt, tudsz külön kiemelni olyat? Nem. Tehát össze lehet kötni vonalakat, változtatni az attribútumain, tehát a szerkesztés ez így külön nem érdemel.
mélyebb magyarázatot. A sablonok, arról mindjárt mutatni fogok képet arról, hogy a sablonok hogy néznek ki, tehát mit jelent az, hogy CAD-be történő kiértékelés PC-sben attribútum alapon, ezt a következő szlájdon meg fogom tudni mutatni. Tudunk felületet építeni, háromszöghálót, ami utána AutoCAD-ben 3D fészekként, vagy 3D lapokként fog megjelenni, és természetesen szétvonalat is tudunk generálni, mutatni fogok erre természetesen példát is. Illetve van több olyan félautomata kiértékelő. Egy PCS-nél van egy ilyen fejlesztési logika, amit alapvetően követni szoktunk, hogy nem mondjuk azt, hogy valamit automatán megcsinálunk. Ha valamit automatán megcsinálunk, akkor az biztos, hogy ellenőrizni kell, mert én személy szerint nem bízok az automatákban. Ehelyett azt csináljuk, hogy félautomatákat készítünk, amik az operátor kezébe adják a kontrollt, viszont azt nagyon gyorsan teszik, hogy ne kelljen, az automatát mindenképp meg kell nézni, a félautomatát viszont tudod, hogy te csináltad, az a lényeg, hogy kevesebbet kelljen kattintani, hiszen a 100 000-szer kell 10 kattintani, de akkor utána nem 10 kell kattintani, hanem csak 3, akkor spóroltál 700 000 kattintást. Tehát nagyon nem mindegy, hogy van, és ezért bár vannak optikailag automata funkciók a PCS-ben, de ezek szabályalapúak, nincs benne AI, meg semmi ilyen nagyon fejlett dolog. Egyszerűen matematika, geometria és kattintás szabályok. De ezek a kiértékelők is nagyon sokat tudnak segíteni. Ezt higgyétek el nekem, hogy ez tök hasznos tud lenni. Természetesen vannak földmérőkre optimalizált dolgok, koordinátajegyzék, vagy a másik favorit, az ortogonális mérés, tehát a PCS-ben is van ugyanúgy ortogonális felrakó, mint ahogy az ITR-ben, illetve más egyéb apróbb eszközökben azért bőven felsejlik az ITR-es közös múlt, úgyhogy ezek is hasznosak tudnak lenni. Topológiai ellenőrzés szintén nagyon hasznos, ez inkább a térinformatikai rendszereknél hasznos, de vannak olyan megrendelők, tudom, hogy vannak olyanok, akik nem szeretik a térben kitérő vonalakat közös metszéspont nélkül, vagy nem bezárt poligonok, stb. Tehát, hogy van lehetőségünk szűrni. És a PCS nem csak, ugye mondtam, hogy shape-ben történik a rögzítés, és beszéltem az AutoCAD-ről, de vannak egyéb formátumok, amiket ő tud. A GeoJSON a webes megjelenítésnél kifejezetten hasznos, tehát ha valaki webes térképezéssel foglalkozik, akkor a PCS-ből kijövő adatok attribútumostól, geometriástól ki tudnak jönni GeoJSON-be. Az egyszerűbb vizualizációért KML is van, tehát vannak olyan ügyfelek, akik nem tudom, lehatárolást KML-ben küldenek, vagy lehet, hogy nekik jó az, hogy a Google Earth-en meg tudják nézni, amit rajzoltunk. Persze nem lesz tökéletesen a helyén, de lehet, hogy neki az is bőven elég, mert neki az kell, hogy hány darab oszlop van egy utcában, és kap egy KML-t, akkor tudni fogja, hogy na itt vannak az oszlopok. Ez mindenkinek az egyéni ügyfél preferenciája, és természetesen CSV, hogyha valakinek textalapúra lenne szüksége. A CAD elemek vizualizációja a PCS-ben. Na most a PCS olvassa a DXF-DVG fájlokat 2013-as verzióig, meg is jeleníti, rá is lehet fogni a pontokra, de szerkeszteni nem lehet. Tehát AutoCAD fájlokat direktben PCS-ben nem lehet szerkeszteni, viszont a PCS jól konvertál CAD-ből shape-be és shape-ből CAD-be. Tehát ez szintén egy híd jellegű funkció, hogy azok az adatok, amik térinformatikai formátumban vannak, könnyen át tudnak menni AutoCAD-be és vissza. Tehát például, hozok erre egy példát, Budapest kerület határai OSM-ből, OpenStreetMap adatcsomagból ingyenesen elérhetők, de nekem az CAD-be kell. A QGIS-nak a DXF exportja az ilyen oké. Azt mondom, hogy működik, de a PCS-ben pár kattintásból fel lehet konfigurálni úgy a vonalat, hogy egyből kijön és szépen AutoCAD-ben van. Tehát nagyon könnyű átütni ezt az egészet. Most ezen a képen például ugye itt háromféle shape-et látunk. Látunk egyszer egy vonalasat, AutoCAD szerinti színekkel, itt van egy árok, egy kerítés, egy szórtköves patka, meg egy útszél, felfestés. Látunk egy blokkot, itt van egy lámpaoszlopom, egy aknám és egy táblám, és látunk feliratokat, amik fű, szórtköves patka. És ez AutoCAD-ben így fog kinézni, de ez a valóságban PCS-ben shape. Ez shape. Csak a megfelelő attribútumok automatikus, nem manuális, automatikus töltésével el tudjuk érni ezt az eredményt. Tehát vegyünk például egy másik példát, szintén lépcsőpad, jelkulcsok, bokrok, épület. Optikailag ugyanúgy néz ki, mint a CAD-ben lenne, de igazából ez shape.
de ugyanúgy természetesen AutoCAD-ben használható. Sablonok. Itt most két ablak van egymáson, ez most kicsit becsapós lesz. Amikor a PCS-ben dolgozunk, akkor ugye az ablakok dokkolhatóak. Tehát itt szabadon egymás fölé alá dokkolhatunk ablakokat. Ez a kamarai sablonnak egy, hát most a felbontást, nem a legjobb a felbontás, de itt van egy réteglista fönt, és amikor rajzolunk, ez be van dokkolva az egyik oldal ablakra, kiválasztjuk, hogy milyen réteggel szeretnénk rajzolni, rajzolunk, automatán kitölti az értékeket, ez alapján, ami előre be van állítva egyszer, tehát most ezt egérrel fogom megmutatni, mert sajnos nem biztos, hogy máshogy megtudom. Tehát nem. Ide az van írva, hogy építmény, ezt az építmény részt innen ki tudom választani, hogy építmény, és hogyha ezzel a sablonnal rajzolok, akkor a program automatikusan tölteni fogja, hogy ez egy vonal, geodalulvonás építmény rétegen, 251-es színkóddal, folyamatos vonallal. Tehát a sablonok ezért fontosak, és ezt a kamarai sablont ingyenesen bárki hozzáférhet, vagy segítünk felállítani a sajátotokat. Egyszer ez megvan, el van rakva üres fájlba, és onnantól kezdve annyi az egész, hogy be van dokkolva, és csak választasz egy réteget, amivel rajzolni szeretnél, és mész tovább. Optikailag olyan, mintha AutoCAD-ben választanál réteget, de mögötte attribútumos dolgok nyugszanak, és aki járatos a térinformatikában, annak mondom, ez tetszőlegesen további attribútumokkal bővíthető, vagy más struktúrában is képes ez létezni. Aki dolgozott shapefile-okkal sokat, az tudja, hogy ezek kezelhetőek. A sablonok kérdésköre. Említettem pcs.wiki.digicart.hu. Alapvetően, ha valaki fölmegy az oldalra, angolul fog betölteni. Itt a felső sarokban van a nyelvváltás, itt, és akkor magyar nyelven van némi tartalom, és a tervezési sablon, térképsablonnak is van egy leírása, letölthető, egyéb leírások is vannak, hogyan rajzoljunk PCS-ben, tehát aki ki akarja próbálni, angolul az összes funkció leírása elérhető, magyarul csak az alapvető kiértékelés leírások vannak, és hát a tervezési térképsablon annak, aki ezzel szeretne foglalkozni, illetve én ezt személy szerint úgy közelítem meg, hogy én ezt használtam is, és amikor használtam, a verziótörténet ott van a lap alján. Tehát én például átalakítottam, azért mert úgy gondoltam, hogy ez sokkal hatékonyabb. Például oszlopokból nem volt az eredeti sablonban csak oszlop. De hát van oszlopfa, fém, műanyag, stb. És akkor ezt kibővítjük. Tehát fokozatosan a felhasználói visszajelzések alapján okosítjuk ezt a kérdést. Felület és színvonal generálás. Van itt nekünk egy SLAM szkennerből származó kis pontfelhőnk, és ebből ugye lehet felületet és szintvonalat generálni. Csak alá teszem, és ugrok is még egyet, akkor láthatjuk, hogy hát a felbontás nem a legjobb, de talán látjátok, vannak ilyen kis zöld pontok, ez terepirács, vannak szintvonalak, és van háromszög háló. Ez teljesen PCS-es megoldás. A PCS tud felületet építeni tisztán vektorokból, tehát hogyha van csak vektorunk, akkor abból meg lehet a felület, tud tisztán pontfelhőből, de hát ugye egy alappontfelhőből nem biztos, hogy van értelme, hisz túl sűrű, azt valahogy le kell ritkítani. Erre egyébként a PCS-en belül van terepirács szűrés, tehát mondhatjuk azt, hogy na léci méterszer méteres sácsban emelt ki az átlagos magasságú pontot. Tehát relatív könnyen lehet terepirácsot előállítani automatán, illetve lehet kombinált vektoros pontfelhő felületet építeni, ez mindenkinek a maga megközelítése. Én gyakorlati megközelítésben azt szoktam csinálni, hogy csak vektorból építek felületet, mert a PCS-ben van egy olyan funkció, hogy a felület pontfelhő különbségre tudunk generálni egy rastert, és a raster piros, zöld, sárga, attól függően, hogy mekkora az eltérés a felület és a pontfelhő között. Tehát nagyon jól lehet a minőséget ellenőrizni. Beszéltünk ugye az automatikus kiértékelőkről, ezt a Miklós is említette, a fakiértékelőt, ennek is most egy relatív friss verziója van. Itt például tudjuk, hogy ez elég friss, mert nemrég volt ebben érdemi termelés.
manuális kiértékelés. Tehát, hogyha valakinek mondjuk egy parkot föl kell mérni, ne kelljen már mérőállomással körbe mérni, hanem menjünk le szellemmel, és akkor egyben 1 vagy 5 kattintással be lehet fogni egy fát, és a fa magasságát, törzsátmérőt, meg a lokációt, meg ilyen egyéb dolgokat el tudunk tárolni shapefile-ban is, vagy pontban. És akkor ezt kimehetkedve blokkal, vagy egyszerűen leadhatjuk CSV-ben az adatokat, ez attól függ, kinek mi jobb, de például vannak automata felsővezetékkergetők, amik megjelölsz rajta 2 pontot, és akkor megy automatán, ameddig a pontfelhő engedi, hogy megtalálja. Vagy vannak oszlopkiértékelők, egyet kattintasz az oszlopra, és akkor megkeresi az oszlopnak a közepét. Tehát, és azt talajszinten helyezi el természetesen. Vagy oszlop alja teteje, vagy amit Zsolték most aktívan dolgoznak rajta, van benne sínszál kergető, aminek az a lényeg, hogy mutatsz 2 pontot a sínszálon, és akkor megpróbál végigszaladni rajta. És akkor ő nem csak simán egy profilt keres, nem egy standard megfeleltetés, hanem hosszabb szakaszon vizsgálja a pontokat, tehát geometriai alapon próbálja meg meghatározni a sínszálat, nem mesterséges intelligenciával, hanem csak simán geometriával. Nézzük egy-két példát a nagyvilágból. A Topocrew egy angol cég, de magyarok viszik tulajdonképpen, és ők London belvárosában dolgoznak nagyon sokat. Használnak Leicát és Navviszt. Ez egy Navvis-es szlemes mérés, és ebből itt tulajdonképpen teljes tervezési térképtartalom van. Ők itt mérőállomással sokszögelnek hozzá illesztőpontokat, és hát lehet látni, hogy azért itt így minden 3 vonalas szegély, süllyesztett szegély, virágláda, aknák, behajtók, az úton vonalak, hogy az útfelület is kiadja, még több akna, épületek, lépcsők, belépők, stb. Tehát egy teljes tervezési tartalom kiértékelést látunk itt, illetve ugyanúgy tőlük ez egy RTC 360-as felhő, ebből is ugyanúgy teljes kiértékelés, tehát van támfal, 3 vonalas szegély, aknák, épületek, rámpák, minden. Tehát a PCS segítségével Londonban utóbbi 2 év során 150-200 ezer négyzetméter belterületi, tehát érdemi belső részeken, tehát a Cityben, Westminsterben, Fulhamben történő kiértékelés volt, és ők itt ezt mai napig teljesen aktívan használják is. Aztán egy német cég, aki szintén PCS-t használ, ők drónos szkennerrel működnek, tehát ők egy egyedi drónt építettek, és Regal szkennert használnak hozzá, ők pedig különböző ilyen, szintén nagyjából tervezési tartalom, amennyire természetesen ez lehetséges, és ők mindent is csinálnak, ők nagyon sok ipari létesítményt csinálnak egyébként, és hát itt is lehet látni automata vezetékkergető, végighajtogattuk rajta a szálakat, és utána 3 vonalas szegély, kerítések, aknák, ugyanúgy blokkokkal, mert ez is egy AutoCAD alapú kiértékelés, tehát drónos mérésből is minden további nélkül lehet ezt hajtani, illetve szintén, ez is ugyanaz a cég, drónos mérés, itt egy nagyon basic városmodell készült, ahol lehet látni, hogy hát a tetők meg vannak piros vonalakkal, és akkor van szintvonal, és van egy 3-szög háló, talán egyet visszalépek, jobban látszik a templom, igen. Igen. Tehát a templom, meg a házak ott a háttérben, tehát hogy ilyen jellegű modellezésre is fel lehet használni. Van természetesen saját példánk is Budapestről, amit saját magunknak készítettünk. Itt is lehet látni, hogy minden felfestés, 3 vonalas szegés, stb. Van minden. Saját példa, ezt sokan ismerik, szerintem ezzel nem mutatok sokaknak újat. Drónos felmérés, viszont fotogrammetriai pontfelhőből, kombinálva GPS-es méréssel, 1-2 éve egy páran találkoztak ezzel a fajta feladattal, ahol a terepi mérés nagyon jó kombinálható lehet drónos dologgal. Tehát ahogy említettem is, lehet SLAM, TLS, drónos, nagyrepülős, akármilyen felhő van, a PCS azt meg fogja enni, és terepi méréssel ezt nagyon jó ki lehet
egyenlíteni. És a litvánok, akik a PCS nagy felhasználói, ők előszeretettel kombinálnak méréseket. Ez itt egy nagyon komplex felmérés. Azért komplex, mert itt ők azt csinálták, hogy megvették az ALS adatot a kormánytól, lerepülték drónnal. Ez a PCS-es ortofotogrametriai meghatározásból, vagy drónos meghatározásból készült ortofotó, van hozzá drónos pontfelhő, legurulták MLS-sel, és ebből áll össze nekik egy nagyon komplex tervezési anyag. Tehát ők kifejezetten kihasználják a PCS azon oldalát, hogy mindenfajta adatot, amit lehet, beletesznek. Itt is szintén, és akkor MLS-es mérésből, ez egy 3D-s kért, most nem adja ki egy síképen, amúgy olyan szépen, de hogy ez egy teljes 3D-s kiértékelés, az útszélekkel, tengelyek, felfestés, és a híd is, a híd tábla maga, és a hídon futó vonalak, ezt lekapcsolom, mert talán valamennyire le lehet látni, rézsűvédelem, rézsűalja, rézsűteteje, és a hídon futó összes vonal. Tehát ők ezt meg tudják csinálni drónból is, meg tudják csinálni MLS-ből is, amiből nekik kell, illetve ebből a fajta példából a Mercsek Petiektől tudok hozni, hogy ipari részeken, csarnokban, vagy gépészeti helyeken, ahol az a feladat, hogy befér a gép, vagy nem fér a gép, szintén slammel le lehet menni, elvágom a felhőt, mit tudom én, megnézem mi a talajszint plusz 50 centi, vagy 1 méter, ahol nekem épp kell, és itt kiveszek egy 10 centis szeletet, és puty végigrajzolom. Olyan, mint egy analóg térkép digitalizálása. És akkor ebből elkészül így a pilléralapok, meg az egyéb oknák, meg az egyéb dolgok. Pont jó is leszek. És hát a PCS árak, mert ezt elő szokott kerülni, természetesen honlapon is fönn van. Ahogy említettem, triált tudunk biztosítani annak, akinek erre szüksége van. Mi euróban adjuk meg, de ha valakinek pályázathoz kell, tudunk pecsétes papírt adni forintálisra is. A sima kulcs szemszögéből közelítem, tehát van egyszer egy kezdődíj, 1000 euró, és annak a fele, 500 euró elhasználható napi díjba. Ez gyakorlatban azt jelenti, hogy kifizet egy felhasználó 1000 eurót a PCS-ért, és van 50 free napja arra, hogy azt csináljon, valamit akar a következő 12 hónapban, és utána naponta 10 euróba kerül a szoftver, tehát elindítod, miután lejárt az 1 év, vagy elfogyott a nap, akkor ez 10 euróba kerül. Ez azt hozza magával, hogy te életed hátralévő részében megkapod az összes PCS frissítést, az összes új funkcióval, mindennel, tokkal, vonóval. Ha nem használod, akkor nem kerül semmibe. Ha van egy projekted, mert tudod, hogy a következő 2 hónapban neked PCS-re van szükséged, akkor van havi pass, és akkor megveszed 2 hónapra, és kész. Vagy megveheted 1 évre is. Tehát alapvetően az a modell, hogyha nem használod, akkor nem eszi le a gatyádat, viszont biztosítjuk a hozzáférést az új funkciókhoz. A PCS Wiki alapvetően napra kész, illetve a pointcloudsim.com-on írunk blogot, és a blogban időszakosan van Dev Diary, ahol leírjuk, hogy mik az új funkcionalitások, mik az új nagyobb dolgok, amikkel alapvetően foglalkozunk, és természetesen van hálózatos kulcs, ez annak, aki nagyobb volumenben gondolkodik, hát Indiában azért használnak mennyiséget belőle, tehát vannak olyan helyzetek, ahol ez indokol, de Magyarországon is vannak olyan cégek, ahol egyébként bőven sokat használnak belőle. És vannak szoftverek, amik nagyon sok mindenre jók, de ezzel a táblázattal együtt érdemes ezen elgondolkodni, mert a PC-s nagyon megengedhető áru szoftver azért, amit ő kínál, és az a marketing rész helye, úgymond. Tehát kisvállalkozóknak is azért gondoljuk azt, hogy kisvállalkozóknak is remek lehetőséget ad, főleg elindulni, és ez személyes példa, mert tudom, hogy nekem is nehéz volt annó, amikor ez lényeges volt, nagyon nehéz volt elindulni, és szerintem ez, tehát akinek egy projektben 10 euró plusz költség nem fér bele, akkor nem biztos, hogy ezt a projektet úgy megírja elvállalni. Tehát mai árfekvésen az a plusz 4000 forint per nap, az nem hiszem, hogy
egyébként annyira horror lenne. De azért mondom ezt egyébként így, mert például egyéb szoftverek, amik hasonló tudásra, mondjuk egy Topodot, ott meg kell venni a MicroStation-t, szerintem az is egy 7 számjegyű összeg, és kell mellé venni egy Topodot, ott szintén 7 számjegyű összeg, és ott például egy user nap 30 USA dollár, ami jócskán több, mint a PCS-é. De mondom, van lehetőség kipróbálni, akit ez így érdekel, és mi próbálunk nagyon ügyfélcentrikusan hozzáállni, hogyha valakinek saját problémaköre vagy kérdése van, és akkor segítünk, amiben lehet. Van-e valakinek kérdése?